Tolerancia és szolidaritás címmel kezdte meg ma negyedik konferenciáját a Magyar-Izraeli Baráti Társaságok és Körök Szövetsége. Az első Magyar-Izraeli Baráti Társaság még a rendszerváltozás idején jött létre Budapesten. 19 éve volt a társaságok és baráti körök első országos konferenciája, amelyen a résztvevők kimondták, hogy szolidárisak Izrael állammal és népével. A konferencia résztvevőinek célkitűzései között az első helyen az antiszemitizmus és a rasszizmus elleni fellépés szerepelt. Azért is szervezték ezt a tudományos találkozót, hogy ennek is hangot adjanak, valamint kiálltak Izrael állam mellett, tenni akartak azért, hogy minél kevesebb tévhit legyen a Közel-Kelet valóságával kapcsolatban. A meghívó szerint a konferenciát Lázár János miniszterelnökséget vezető államtitkár nyitotta volna meg, ő azonban egyéb elfoglaltsága miatt nem vett részt a tanácskozáson. A magyar kormány elkötelezett abban, hogy a magyar-izraeli kapcsolatok, a társadalmi-gazdasági élet minél nagyobb spektrumában jussanak szerephez. Ezt a szándékot jelzi az is, hogy a konferencia fővédnöki posztját többek között Martonyi János külügyminiszter úr és Lázár János államtitkár úr is elfogadta. Fónagy János parlamenti államtitkár sem jelent meg, ő levélben üdvözölte a résztvevőket, akik a tolerancia és szolidaritás jegyében tanácskoztak. Toleránsak kell lennünk minden emberrel szemben, akinek más a véleménye, mint a miénk, más az identitása, más a mentalitása, esetleg a bőrszíne, a hite, a vallása, másak a gondolatai, vagy más a véleménye különböző dolgokról. De én kérlek titeket, ne felejtsétek el, hogy miért is jöttünk mi ma itt össze. Hogy miért is áldozunk sok időt, pénzt, fáradtságot fel. Itt döntéseknek kell születni, olyan döntéseknek, mely az antiszemitizmus, illetve az izraeli szolidaritizmust élesztik, erősítik. A konferencia résztvevői Izrael állam 65. évfordulója tiszteletére fát ültettek a Zalaegerszegi Reményparkban.